Hello, sziasztok! Itt Levi a Fiszkóttal. Koronavírus jobbról, koronavírus balról, koronavírus középről. Kicsit próbálunk egy picit pozitívabb témával jönni nektek ezekben a nehéz időkben. És ráadásul valami olyan témával, hogy ha már nagyon unatkoztak, akkor mivel tudjuk elütni az időt, hogy egy kicsit még tanulhatunk is. És hogyha szerettek zenét hallgatni, és ráadásul van Spotify előfizetésetek, akkor van arra lehetőség, hogy a Spotify-tól lekérjétek a saját zenehallgatási historitokat, azt be lehet tölteni a Power BI-ba, és mindenféle érdekes kimutatásokat, riportokat készíteni belőle. Erre hozunk nektek majd példát, és ezt a fájlt az a cél, hogy letölthetővé is tudjuk tenni, és akkor akár ti is be tudjátok húzni a saját adatforrásotokat, és tudjátok kattintgatni egy kicsit. Meg is mutatom, hogy ezt hogy tudjátok egyetem beszerezni, és akkor utána lássuk a riportot, amit készítettünk hozzá. Ha a Spotify-ból be vagytok jelentkezve, akkor a profilotok alatt az adatvédelmi beállításoknál fogtok találni egy ilyen képernyőt, és hogyha itt az első lépésnél rányomtuk a kérés gombra, akkor a Spotify megkapja ezt az üzenetet, és neki kell előkészíteni ezeket az adatokat, és hát most itt azt írja, hogy akár 30 napot is igénybe vehet, nálunk 2-3 hét volt, lényeg az, hogy e-mailbe egyszer csak meg fogjátok kapni ezeket a fájlokat. Nézzük, hogy mit kaptunk e-mailben. Jött egy csomó JSON fájlunk, ebből minket most egy érdekel, az a Streaming History. Nézzük, hogy néz ki ez belülről. Hát igazából van egy end time-ünk, egy artist name-ünk, egy track name-ünk, meg egy played. Ez a microsec played, az az, hogy hány millisekundumot játszottuk le. Úgyhogy ebből a 4 adatból kéne most csodát tennünk, hát megmutatom, hogy körülbelül mi hova jutottunk ezzel. Miután beimportáltuk a JSON fájlt, egy csomó transformációt, illetve átalakítást végrehajtottunk rajta. Ezeket a steppeket majd, hogyha megnyitjátok a letöltető fájlt, akkor fogjátok látni pontosan mik azok, amikre mi gondoltunk. Ezt természetesen lehet máshogy is csinálni, vagy olyan nektek jobban tetszik, vagy szimpatikusabb. Pár gondolata azért kiegészíteném, hogy mik a legfontosabb steppek, amiket mi így azt gondoltuk, hogy mindenféleképpen érdemes kibontani, hiszen eredetileg csak 4 darab columnunk van. Oké, tehát azután, hogy táblává alakítottuk, illetve expandáltuk az oszlopokat, csináltunk egy osztást, a szám hossza ugye eredetileg millisekundumba volt megadva, ugye itt elosztottuk, és innentől kezdve a szekundumba mérjük, utána leszűrtük a sorokat, mégpedig olyan formában, hogy csak a 120 másodpercnél hosszabb zenehallgatásokat vegye figyelembe. Oké, létrehoztunk egy date és egy time oszlopot, ahol ugye a meglévő kiindulási end time adatból kalkulálunk ki egy konkrét dátumot, illetve időpontot, amikor a számot meghallgattuk. Hozzáadtunk egy indexet. Van egy custom column, egy invoke custom functionnal, aminek az a lényege, hogy szeretünk volna egy olyan kimutatást csinálni, ahol azt tudjuk vizsgálni, hogy az adott számot a nap melyik szakában, melyik órájában hallgattuk, és ehhez ugye szegmentálnunk kellett a napi 24 órát órákra, és ennek a végeredménye egy ilyen időintervallumos óra 00-tól óra 59-ig tartó szegmenseknek a kialakítása. Végül, de nem utolsó sorban pedig itt van az Inserted Start of Hour. Erre azért van szükségünk, mert az Hour oszlopunk ugye text, tehát a rendezésnél gondjaink lesznek, és azért ez szerint fogjuk szortolni majd az itt megjelenítendő mezőket. 2 tabra sikerült összeszedni nagyjából azokat a riportokat, amik szerintünk érdekesek lehetnek, de természetesen ezeket ki tudjátok ti is majd egészíteni. Az első tabon elsősorban az idő tengelyen vizsgálódunk. Itt nézzük meg azt, hogy havonta összesen hány zenehallgatás történt. Ezek a zenehallgatások, ezek hogy oszlanak meg napi szinten, óra lebontásban. Akkor meg tudjuk nézni, hogy hétfő, kedszerre, csütörtök, péntek, szombat, vasárnap vonatkozásában hogy alakulnak ezek a megoszlások, illetve van egy ribbon chartunk is, ahol havi szinten a top 5 előadónknak a hallgatási history alakulását tudjuk nyomon követni. Lássuk, hogy még milyen érdekességeket találunk ezen az oldalon. Itt a címben található időintervallumot egy quick measure-rel számoltatjuk ki,
és így látszik, hogy milyen időszakra vonatkozik az összes riportunknak a megjelenítése. Akkor a szűrőben nem csak az egyes zenekarokra tudunk szűrni, hanem hogyha mellett lévő nyilacskára rábökünk, akkor az egyes zeneszámokra is. Tehát például, hogyha keresünk egy olyan zenekart, aminek akár több száma is van, akkor itt erre van lehetőség. Csináltunk továbbá egy tooltipet is, hogyha itt fölé állunk például a havi összesítőben az egyik értéknek, akkor azt láthatjuk, hogy például az októberben meghallgatott 825 darab zeneszám, az hogy oszlik meg előadók szerint. Ezt a tooltipet pedig itt a tooltip table fülön tudjuk szerkeszteni, illetve szortolni. A második fülön elsősorban az előadókra és a trackekre koncentrálunk, amiket hallgattunk. Itt a Treemappen jobb oldalt láthatjuk azokat az előadókat, amiket legtöbbször hallgatunk. Mert akik ismernek engem, tudhatják, hogy én metálos gyerek vagyok, úgyhogy én kaptam ezt a playlistet. Szóval visszatérve az előző gondolathoz, itt jobb oldalon ki tudjuk választani azt a zenekart, akire a leginkább kíváncsiak vagyunk. Ha például rámegyünk itt a Chromatics-ra, akkor bal oldalon listázza azokat a számokat, amiket itt a Chromatics-on belül legtöbbször hallgattuk, hányszor hallgattuk, összesen hány percen keresztül hallgattuk ezt az adott számot. És mint az elején már utaltam rá, lehetőségünk van átfúrni ezekre az adatokra. Tehát, hogyha kiválasztunk egy adott zenekart, és utána fönt erre a gombra itt Control-ra rányomunk, akkor egy következő tabra jutunk, ahol az átfúrt adatokat láthatjuk részletesen. Ezt az egy konkrét előadót, mely napokon hallgattam, adott napokon hányszor ment, órára lebontva, illetve napra lebontva, ahogy már az első tabon is megszokhattuk. Vissza tudok menni erre a nyilacskára kattintva, a Control klikkel az előző állapotra. És ha visszatértünk az eredeti állapotra, akkor pedig a bal oldalon ugyanezt meg tudjuk játszani egy adott számra vonatkozóan. Tehát, hogyha kiválasztunk például egy előadót, és az ő számai közül mondjuk erre vagyok kíváncsi, hogy egész pontosan mikor és hogy hallgattam, akkor itt kiválasztva ezt az egy értéket, a keresztülfúrós gombunk ismét aktív lesz, Control-klik, és íme a másik kimutatás táblánk, ahol pedig azt láthatjuk, hogy konkrétan ezt az egy számot milyen megoszlásban, rendszerességgel és mely napokon hallgattuk. A keresztülfúrás egyébként úgy működik, hogy ha létrehoztuk ezeket a gombokat itt felül, akkor itt a jobb oldalon az Action részben van egy ilyen, hogy Type, Drill Through, ugye keresztül akarunk fúrni az adatokon, és Destination-en pedig megadjuk azt a Time Series by Song, vagy Time Series by Artist fület, amire szeretnénk őket landingeltetni, ezeket itt alul tudjuk majd szerkeszteni. Itt volt az első, itt pedig a második. És ha visszamegyünk a Drill Through demonkra, akkor még egy érdekesség, hogy például nem feltétlenül kell használnunk mindig a gombot, tehát itt a Treemappen látszik, hogyha fölé állunk az adott értéknek, itt megjelenik a pop-up szövegben right click to drill through, tehát hogyha itt nyomunk egy jobb klikket, akkor ugyanezt a végeredményt kapjuk, mint a fönt a gombot használnánk. Ha van kedvetek, ti is kérjétek be a saját Spotify listátokat, el tudtok vele játszadozni, akár ezzel a fájlal, hogy ígértem, feltesszük valamilyen tárhelyre, és akkor le tudjátok majd tölteni. A linket azt beteszem majd a videónak a leírásába, és próbálgassátok, játszatok vele, vagy akár készítsétek el a saját Power BI riportotokat. Sziasztok!